Csengettek, hazai alapanyagok, erősebb gazdaság, nagy sikerű koncert után. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2021. szeptember 1-én 18 óra 5 perckor. Reggel becsengettek az iskolákban. Megkezdődött a 2021-2022-es tanév. A most induló tanévben a köznevelés valamennyi résztvevője térítésmentesen jut a kiadványokhoz. Városunkban körülbelül 1565 fő általános iskolás és 982 fő középiskolás diák kezdte meg a tanulmányait, de a pontos statisztikai adat a létszámokra vonatkozóan csak októbertől lesz elérhető. Iskoláinkban, tagintézményeinkben nagy-nagy lendülettel indítjuk a 2021-22-es tanévet. Ugye a nyár, illetve az augusztusi időszak legnagyobb kihívása volt az, hogy az alapfeladataink ellátásához a megfelelő számú pedagógus, tanító, illetve szakos tanár rendelkezésre álljon itt az iskolába. Örömmel számolok be arról, hogy ez biztosított minden intézményünkben. Hány intézmény van, és hány gyermek? Karcagi Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskolához 3 tagintézmény tartozik, 2 általános iskolai tagintézmény, illetve 1 művészeti iskolai tagintézmény. Az általános iskolásaink száma a 2 tagintézményben 440 fő, a művészeti iskolások pedig 130 fővel kezdik meg az idei tanévet. Itt láthattuk, hogy a kis elsősök még meghatódtan, néha sírva is volt, aki sírt is, elkezdik a mai nappal a tanévet, de úgy tudom, hogy a tanévkezdésre segítséget is kaptak. Így van, tehát az elsősöknek ez egy nagyon nagy lépés és nagyon nagy változás az iskolába való belépés, és mindennel próbáljuk segíteni őket támogatással, illetve a hátrányos helyzetű gyermekek, családok tanszercsomag támogatást kapnak, amelyeket a szülők augusztus 30-án már átvehettek. Itt hallottuk, hogy biztosított az étkezés is az iskolában. Így van, már az első naptól biztosított mindkét általános iskolai tagintézményünkben a gyermekétkeztetés, napi 3-szoros ellátásban lehetnek a gyermekek. A tanmenetek elkészültek, kész az órarend, viszont ilyenkor már szokták szervezni a szakköröket, így lesz ez most is? Igen, tehát az alapfeladat, ugye a tanórák megszervezése, a tantárgyfelosztás, illetve az órarendek már elkészültek, de a gyermekekre nem csak ez vár, hanem különböző szabadidős tevékenységek, illetve szakkörök. A Kovács Mihály Általános Iskolai Tagintézményünk a komplex alapprogram szerint végzi a munkáját, és ennek a programnak számos olyan eleme van, amely sok-sok élményt nyújt a gyermekek számára. Az oktatási intézmények tájékoztatása szerint mindenhol zökkenőmentesen indult a tanév. A tankönyvek időben megérkeztek az iskolákba, amelyeket a diákok már át is vettek. Magyarország az elmúlt években gazdasági szempontból az Európai Unió egyik leggyorsabban növekvő országa volt. Okkal bizakodunk abban, hogy a jelenlegi járványhelyzet leküzdése után is tartani tudjuk ezt a pozíciót. Hát a mai napon megnyitjuk hivatalosan is a Talentum óvoda első nevelési évét és a Refi általános 26. tanítás évét. Néhány adatot azért mondjunk el, hiszen a nyáron sok minden történt az iskolában, azon kívül, hogy elkészült az óvoda. Azért, aki járt, arra láthattuk, hogy a Calvin 5-nél is javában zajlottak még a munkálatok. Tanévkezdéssel mi minden fejeződött be, és mi van még hátra? A tanévkezdéssel szinte azt mondhatom, hogy nem fejeződött be semmi, mert a tanévkezdéssel folytatódik. Az óvodát belakjuk, mert a csoportszobák és a kiszolgáló helyiségek rendelkezésre állnak, de olyan utómunkálatok, mint például a kerítésnek a festése, aztán fel kell virágoztatni az óvodát, szépíteni kell, ezek még hátra vannak. A Varró 4-ben, illetve a iskola esetében a többi telephelyen is a tisztasági meszelések, illetve a fertőtlenítések, ezek megtörténtek. A Calvin 5-ös épület esetében is látható, hogy nyár elején folytatódtak a tavasszal
abba maradt munkálatok. Utána a munkások átlettek csoportosítva az óvodában, de azt kell elmondanom, hogy a tantermek is teljes egészében készen vannak, folyosók, tehát nagyon tiszta és szép, fertőtlenített környezetben tudjuk várni a gyerekeket, a tanulókat a óvodában, illetve az iskolában. Hány gyermek és hány pedagógus kezdi ezt a tanévet? Az óvoda esetében 11 munkavállalónk van, 7 óvónő, 3 dajka és 1 pedagógiai asszisztens. Az iskola esetében 32 pedagógus, 411 tanuló, a egyéb munkavállalók, és az óvoda esetében nem mondtam, még nekem meg kell szokni, hogy a Refi általánosnak óvodája is van, 80 kisdiákot várunk, kisgyermeket várunk. Szeptemberre indul az év, szeptemberben már szoktak lenni rendezvények az iskolában, így lesz ez most is? Igen, a jó időt próbáljuk hát jó értelemben megragadni és kihasználni. Nagyon sok iskolai programmal, munkaközösségi programmal, osztályprogramokkal készülnek a nevelők. Ebbe lesznek komolyabb rendezvények, kiállítások, egyéb más programok. Nógrádi Gábort is várjuk egy író-olvasó találkozó formájában, úgyhogy nagyon gazdag programmal készültünk, és várunk mindenkit szeretettel ezekre a programokra. A gazdasági fejlődés fenntartásához és a magyar emberek életminőségének folyamatos növeléséhez szükség van az oktatási rendszer minőségi fejlesztésére is. A kormány ezért egyre több pénzt fordít az oktatásra. Folyamatosan javítja annak feltételeit, fejleszti az iskolákat, a tananyagot és egyre nagyobb megbecsülést biztosít a pedagógusoknak, összegzi a kormány oktatási céljait az Európai Uniós tervezés érdekében készített köznevelési stratégia 2021-2030. A hazai alapanyagok minél teljesebb körű használatával erősebb, egészségesebb lehet a magyar gazdaság, és jobban képes ellenállni a világgazdaság különböző hullámzásainak. A kormányzat és az Agrártárca arra biztat minden magyar élelmiszer feldolgozással foglalkozó társaságot, hogy fókuszáljon a hazai alapanyagok minél teljesebb körű használatára. A mezőgazdaságban a jó gazda gondossága kell ahhoz, hogy eredményre jussunk. A mintaszerű modell az agrárium több területén is alkalmazható lesz. Az utóbbi bő 10 évben rengeteget fejlődött a mezőgazdaság, erősödtek a gazdálkodói közösségek, és mindezek segítségével olyan térségek is a fejlődés útjára léphettek, amelyek megszenvedték a rendszerváltoztatást követő időszakot. Ma az agráriumban kétféle út lehetséges. A gazdálkodó saját termékét feldolgozva helyben igyekszik értékesíteni, vagy értékesítési láncba csatlakozik partnerek segítségével. A vidékfejlesztési támogatások révén a gazdaságba soha nem látott mértékű források kerülnek, ez valamennyi hazai, élelmiszer ellátással foglalkozó térség számára meghatározó lesz a következő évtizedben. A Magyar Falu programra és a vidékfejlesztési támogatásokra utalva kiemelték, mindez komoly életminőségbeli változásokat eredményez majd a vidéken élő gazdálkodó és dolgozó emberek számára. A működő gazdaság és az élhető, magas színvonalú települési infrastruktúra fogja jelenteni a vidéki térségeink jövőjét. Felhívjuk nézőink figyelmét, hogy forgalmi rendváltozás lépett életbe a Varró utca és a Kálvin utca kereszteződésében. Tisztelt lakosok! 2021. augusztus 27-től forgalmi rendváltozás lépett életbe a Varró utca és a Kálvin utca kereszteződésében. A Varró utcából tilos a balra kanyarodás a Kálvin utcára. Kérjük fokozott figyelmüket az érintett kereszteződésben. Tisztelettel, Karcagvárosi Önkormányzat. A Szolnoki Szimfonikus Zenekar a Nagykun Szimfonikus Nyár 2021 sorozatának karcagi állomásaként ünnepi koncertet adott a Városháza előtti téren.
Ignác Ervin, a Szolnoki Szimfonikus Zenekar Nonprofit Kft. Ügyvezetője elmondta, hagyományteremtő szándékkal rendezik meg idén első alkalommal a Nagykun Szimfonikus Nyár 21 fesztiválját, amelynek egyik helyszíne Karcag. Abban a koncertsorozatban első alkalommal vagyunk itt, de nem először vagyunk itt természetesen Karcagon. A Nagykun Szimfonikus Nyarat elindítottuk, és ebben a minőségben először vagyunk itt, de egyébként már sokadjára, és nagyon szeretünk ide jönni. Ezt le kell szögezni. Tulajdonképpen a vidéknek a magas szintű kultúra közvetítése, ez nekünk alapfeladatunk. Ezek nem kényszer feladatok, hanem örömmel jövünk vidékre, ha bár mi is vidéki városból vagyunk, úgyhogy, de örömmel jövünk. A koncert két részből áll. Az elsőben Balogh Sándor zeneszerző 50 perc alatt a Föld körül című művét hallhatják az érdeklődők, majd egy világ körüli útra indulnak a nézők Finta Zoltán énekes vezetésével, és különböző országok jellegzetes zenéivel, dallamaival ismerkednek meg. Az egyik rész egy fúvósokra épülő Balogh Sándor a világ zenét mutatja be, különböző utazunk 50 perc alatt a Föld körül. Ez egy nagyon jó hangulatú és elég komoly zenei tudást igénylő, mármint a fúvósoktól darab, és utána pedig jönnek a Jurassic Park és a komolyabbnál filmzenék, amelyek reméljük, hogy tetszeni fog a karcagi közönségnek. A koncert második részében Mozivarász címmel válogatás hangzik el közismert filmek népszerű zenéiből. Nyilvánvaló, hogy nem azokat a filmkockákat tesszük oda, ahol valójában a zene szól, hanem fölelevenítjük azok a fontos epizódokat a filmből, és mi pedig játsszuk azokat a darabokat, amiket elhoztunk. Vezényelt Kanai Toshifumi. Szolnok városának főzenéigazgatója Izuki Masahiro, de most ő Japánban van, és egy másik japán karmestert hoztunk, Toshifumi Kanai a neve az úrnak, nagyon tehetséges fiatal karmesterről van szó, nagyon szeretnek a művészeink vele együtt dolgozni, és ő lesz a ma karmestere. A Szolnoki Szimfonikus Zenekar legközelebb szeptemberben a Református templomban ad majd koncertet. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcagtv.hu weblapon. Viszontlátásra!